esperanza. Señor presidente, les habla el presidente. Stalker stúdió, ez egy grafikai stúdió. Itt zajlott a prezentáció, és az én tapasztalatom az, hogy bár hát azért nem mindenki nyilvánult meg szóba, de a szóbeli reakciókból ítélve azért főleg szakmai érdeklődés volt. Hát tekintve, hogy arculatervezés a fő profilja a stúdiónak, ezért 3 vagy 4 olyan nagyobb ívű arculati programnak a bemutatása zajlott, amik hát egyrészt viszonylag ismertek lehetnek, meg a volumenük olyan, ami alkalmassá teszi arra, hogy sok kérdést körüljárva tudjuk ezt megnézni. Szóval, hogy volt egyfajta ilyen szakmai értelembe vett kitárulkozás, amitől hát néhány picit én is zavarba voltam egyébként. Már hát itt nem csak a tökéletes és már letisztult dolgok, hanem hát a kezdeti tévedések, tévegések is megjelentek, de hát azt gondolom, ettől után érdekes.